Na mindegy, már veszem újra. Sziasztok, újra itt vagyunk. Csak véletlenül még nem vettem el Rory Orwell Brandikámot, a filmező programot. A filmező csak 10 percet tud egyszerre, és véletlenül észrevettük, hogy jár. Most akkor el is megyünk az oktatókhoz. Én már mindjárt ott is vagyok, ugyanis mindenfajta kasztnak, nagyon oda megy, éppen közel harcoktatóhoz. Itt a kettő a ninjának, kettő a surának, a mágikus fegyver és fekete mágia, és itt a sárkányhatalom oktató a sámánnak, és gyógyulás oktató az is a sámánnak. Itt egy kicsit alábbról egyenesen egyes színeket kapunk. Amiből majd azt hiszem, hogyha 30-as szintet elérjük, kapunk G-skilleket. Ezután jönnek a Space-skillek. Ha más metineken játszotok, akkor lehet, hogy alapból egyes szintű skilleket kaptok. Igen, Itt meg alapból kettes szintűt. Itt van bátorságszőzet. Ezzel magunkhoz tudjuk hívni az ellenségeket. Na jó, én is kettő darabban megmérek sokat. Amúgy te hol vagy? Itt elmentesnél. Adsz 200k-t. Mi? 200k-t. Ja, jó. Mhm. Az emberekkel kereskedni is tudtok. Igen, így rendes kereskedés. Vannak itt az NPC-k. Ezek keresek. Most egy kicsit leszegényedtem, hogy odaadtam egy kis pénzt. De mindegy, kaptam egy pár cuccot. A kutyától, farkasoktól, ezeket el lehet adni. Persze sokkal kevesebb volt, de no, az is jó. Na, akkor mehetünk fejlődni. Na, hol vagy? Most megyek a hídhoz. Most meddig fejlődünk? Ameddig tart a videó, addig fejlődhetünk. Még fejlődhetünk tovább is. De úgy ma csak úgy videót csináljunk, kevesebbet, mert tudjuk meghallgatni a kommenteket is. Ahogy gyere ide, mutassam meg az én képességeimet is. Ugye nekem van egy ilyen, hogy nekem itt van egy ilyen lebökés, ezt megmutatom, ez. Te figyeled? Igen. Itt van egy ilyen forrás. Van egy fúvás méregfelfő. És van még egy. Ezt is bemutatom. Gyere! Átváltoztató csak más. Nincs elég MP, de mindegy tölti. És most. Úgy láttad? Aha. Még van egy olyanom, hogy láthatatlannál tudok válni. Én látom magam, de ti nem látod. Csak azért, hogy csillázik a páncélom, mert plusz 9-es. Plusz 9-en csillázik. Persze a játékban vannak mestervértek, meg mesterfegyverek, nagy mestervértek, nagy mesterfegyverek. A sorozatban még bemutatjuk. Ha szerencsénk lesz, még szerzünk is belőle. Nekem a nagykarimon van egy epic, meg egy holdkardom. Amik elég jók. És van egy ilyen nagyobb szintű fejlődő hely, lélekbarlangba neve. Oda úgy 70-es szinten lehet bemenni? Vagy akárhánytól be lehet menni, csak kis szinten nem érdemes, még azonnal kinyílnak.
Aztán még van a fejlődésre való hely, az elveszett. Labirintus, amit, na, itt a térkép piactéren mutat, mert pont egy olyan event van, hogy plusz 3 mapja van annak. A map, van a másik jó fejlődő hely, a map 5. Oda elveszett térképpel tudsz bejutni, ami 900 milla. Szóval kell meg egy kicsi. Még jó kicsi. Nem is kicsi sok. Ja, Tarzan! Van köpít. Azért kellett az 500, vagyis a 200k. Ugye azt mondtam? Nem adom vissza. Jaj, én nekem is kéne. Aztán megint csorról leszek. Ó, mindegy, nekem volna rész, megyek érte. Futunk? Te hányas szintű vagy most? Megnézem. Amúgy a státuszomat még nem emeltem. 9-es szintű. Én is. Akkor milyen? Ügyességes? TP. Igen. Tartalmaztak őket egyenlőre. Mondjuk a TP-t kicsit többet kéne emelni. Gondoltam. Nálam az erő van több. Akkor Látszik sok az erőm. Izmos vagyok. Ilyen a nagymester. A gyíkokon vannak megölhető állatok. Nekünk alapból kaptuk egy logot, felfejlődött ló, amivel tudunk ötni is. Mutasd meg a nézőknek. Csak itt nem lehet használni ezen a területen. Hát igen. Map 1-en nem lehet használni, csak de más területeken igen. Például map 2, vagyis bokrán lehet. Ez a terület a Pigmode terület. Pigmon. Pigmon, te. Pigmode. Például egy. Nevezték az ismeretlenségeket. Ez Na, ott az előbb ott tartottam, hogy van na, hol is van? És akartam mondani. Amit az előbb mondtam. én? Voltak barlang, ja, vagy milyen barlang? Lélekbarlang. Ja, lélekbarlang, igen. Na, mikor onnan kijött, ott van egy ilyen súra, de az is egy pici. És annál, ha plusz 9-eseket tudtok, van olyan, amit fel tudsz fejleszteni. Nem mindegyiket, de van olyan. A barátot fel is tudod venni a barátok listájára, és csoportba is meg tudod hívni. Ahogy nézem, hogy nem fogadtad el a meghívásomat? Nem. Mi is a neved? Zolana? 22. Én is 20. Itt láthattátok is a nagymester vértet. De azt mondom, hoppá, ott egy csomó nyom. Nekem az a szokásom, ha kapok földön jangot, mindig felszödöm. Varival, mert sosem szoktak. Igen. Nagyobb varival. A nagyobb kari 89-es. Amúgy mutatok mindegy. Na, most akkor üssünk, hogy a következő küldetést is tudjuk. Most már lassan 90 percnél járunk, sziasztok! Lettem. Sziasztok! Hello.